Jó estét kívánok! Önök a FIK TV híradóját látják. Mi beszámolunk mindenről, ami nem történt meg, viszont megtörténhetett volna. Először is lássuk az elmúlt évet dióhéjban. A néma gyereknek anyja sem érti a szavát. A kis Levente azóta nem találja a szavakat, mióta apja pilóta. Hát most mondja meg, ha itt hagyott az apja a gyerekkel. Elrepült, elutazott, ne pilótának kell lenni, aztán a gyerek azóta sehova se jut. Nézze meg, bele van őrülve a repülőkbe, ugye? Hát tedd már le, úgy jársz, mint apád. De, mi vagy? Mi? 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 Elfogták a hazug embert, ám a sánta kutyának még mindig bottal ütik a nyomát. Utoljára ezen a területen látták a feltehetőleg négylábú, ám mozgássérült elkövetőt. A célszemély nyomát ütjük most bottal, ám nem valószínű, hogy ettől előkerül, minden esetre minket ezért kifizetnek. Tanult kollégám bemutatja a botütés alapjait. Ez a gyakorlat, amit most végez. Ezt az Interpoltól vettük át. A Scotland Yard fejlesztette ki. Ez egy nagyon bonyolult művelet a primitív látszat ellenére. Több elkövetőt sikerült már így botvégre kerítenünk. Például a Bonit meg a Klidét, az Ambrus Attillát, azt hogy hívták azóta? Pálinkás. Pálinka. Vegyünk egy pálinka. Jó ötlet volt! Botond, gyere! Kedves nézőink, most pedig következik az időjárás jelentés. Zoltán! Köszönöm. Így van, kedves nézőink, az idő az jár. Magyarország területén az esti órákban akár 8, fél 9 is lehet, majd reggelre 7 órát is mutathatnak a vekkerek. A hét közepén, dél körül akár 11 és 13 óra között is állhatnak a mutatók. A szó a stúdióé. Köszönöm, Zoltán! Kedves nézőink, most pedig megszakítjuk adásunkat